Sziasztok, akkor kezdjük is el az első unboxingot, ami nem más, mint a Trust Stars asztali mikrofon. Látjátok, hogy Trust, itt van a maga mikrofon, itt pedig, hogy Stars mikrofon. A hátuljára le van írva a leírás minden nyelven, azt hiszem, hogy pont nincsen magyarul, de itt van, látjátok? Az ujjam. Olvassatok el, én most nem fogom, hanem inkább kibontom. Na, akkor lássuk. Mindjárt ráfókuszálok, egy pillanat, oké. Na, akkor csináljuk. What the hell? Mondom. Annyikat. Várjátok, minden. És akkor itt most azt hiszem, hogy lesz egy kis vágás, és hozok egy ollót. Is jöttem, és itt van az olló. Lol. Na, akkor végre ki tudjuk bontani magát a mikrofont. Nem tudom, miért így bontom, most így bontom, mert így van kedvem. Elvágtuk. Semmi nem történt. Akkor tovább vagdosunk. No problémú. Így szépen belevágunk. Egy kicsit. És... Hát ez szar. Pillanat. Oké, akkor még tovább vágunk. Mindjárt megvan. Ez az. Hopp, ez elrepült. De megvan. Legalábbis így. Itt van akkor a kis ilyen cucmuc. És akkor itt van maga a mikrofon. Egy pillanat. Miért kell így becsomagolni? Nem tudják csak úgy rendesen? Most szivatsz? Megvan. Na tehát itt van maga a gyönyörű szép mikrofon. Itt van az USB csatlakozója. Nem is kell nekünk. Na és akkor így kell letenni az asztalra. Logikusan. És akkor így néz ki maga a mikrofon. Tessék. Így van, itt van, ott van bezony. Na és akkor itt van rajta egy némító gomb valahol. Itt, látjátok? Itt van egy némító gomb. Ott on-off. És így most on, így meg off. És ezt szülen ki lehet venni. És akkor így lehet vele rohangálni. És ilyen, itt van hozzá egy ilyen kábele van. Ennek itt van. Hát erre most nem tudok ráfókuszálni, de mindegy. Tehát ilyen van neki. És jó, hosszú 2,5 méteres. Tehát itt van maga a mikrofon. Menj már bele. De így le. Írni, benne is van. És akkor így már lehet is bele beszélni. Itt van oldalról is. Szerintem ez egy jó mikrofon. Legalábbis ahogy eddig láttam a videókból. Úgyhogy hamarosan lesz egy kis bemutató is erről a mikrofonnal, úgyhogy eddig is sziasztok!